Aréna, Magyarország egyik legtöbbet idézett rádióműsora. Várja Önt a stúdióban Csicsman László, közel-kelet szakértő, a Budapesti Corvinus Egyetem tanára. A műsor támogatója a Hold. Meghozzuk a döntést befektetéseiben. Hold.hu. Segítse Ön is munkánkat azzal, hogy feliratkozik csatornánkra. Jó napot kívánok az Aréna hallgatóinak, Exterde Tibor vagyok, a stúdióban itt van Csicsman László, közel-kelet szakértő, a Budapesti Corvinus Egyetem egyetemi tanára. A beszélgetést a rádióban felvételről hallják. Köszönöm, hogy elfogadtam a meghívást. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok, köszönöm a meghívást. Elő kellett vennünk a középiskolás térképeket, mert hogy egy időre megállta az esztergomi Suzuki, meg egy csomó más európai autógyár is, mert hogy a Vörös-tengeren nem lehet hajózni. Kereskedelmi hajókat nem lehet üzemeltetni. Miért olyan fontos a Vörös-tenger a világkereskedelemben? Hát ugye maga a Szuezi csatorna 1869-ben nyílt meg, tehát több mint 100 esztendeje, és innentől kezdve ez a kereskedelmi útvonal lerövidítette az ázsiai kontinens és Európa közötti kereskedelmet. Hát sok nappal, jelentős összeggel és több ezer kilométerrel. Itt jelen pillanatban a világ kereskedelmi forgalmának egy ilyen 12-15%-a halad keresztül, attól függ, hogy melyik esztendőt nézzük, és például Kínának a nyugati, főként Európába irányuló kereskedelmi forgalmának is egy 60%-a. Az nagyon sok. Ez egy óriási, azon belül külön kiemelném a kőolajnak a szerepét, tehát itt a világ kőolaj kereskedelmének kb. 12%-a, a cseppfolyósított gázforgalomnak 8%-a halad keresztül, de hát természetesen nem csak energia, elektromos autók és mindenféle termék. Most, hogy meghosszabbodik az útvonal, ez lényegében legalább 10 nappal, de akár 2 héttel hosszabbítja meg az utat, jelentős áremelkedést hoz a szállításban, és hát nem utolsó sorban nincs. Jelen pillanatban látjuk azt, hogy Afrika körülhajózásakor mintha nem lenne meg az a logisztikai kapacitás, hogy menet közben ki kell kötni a hajóknak, és sorba állnak kikötőknél, tehát további problémákat okoz, hiszen nem volt erre felkészülve a Miért világ. lenne fölösleges logisztikai kapacitás, amikor mindenki hozzászokott, hogy a Vörös-tengeren szoktunk hajózni, akkor minek egy párhuzamos logisztikát fenntartani? Gondolom ez a magyarázata. Pontosan ez a magyarázata, tehát Tanzánia partjainál állnak például a hajók, és tehát egy egészen új helyzet van. Keresztül lehet hajózni most is a Vörös-tengeren, de hát nyilván itt a biztosítási összegek jelen pillanatban óriásiak a konfliktus miatt, másrészt pedig hát egyáltalán nem biztos, hogy célba érnek a hajók, tehát elég nagy ennek a kockázata. A térkép megmutatja, hogy a Vörös-tenger partján milyen országok vannak. Ezeket az országokat kell számba venni, amikor az a kérdés, hogy kik uralják a Vörös-tengeri kereskedelmet, vagy akik a Szuezi csatornát uralják, vagy aki el tud addig lőni. Tehát mit kell nézni? Ez az elmúlt mondjuk egy évtizedben itt egy komoly geopolitikai konfliktus rivalizálás alakult ki ebben a térségben, amely hát magában foglalja globális szereplőket, tehát itt az Egyesült Államok, Kína és egyébként európai országok is érdekeltek, másrészt pedig regionális szereplők, olyanok is, amelyek nem feltétlen találhatók a Vörös-tenger partján, például Törökország, Katár, emellett ugye Szaúd-Arábia, Irán, az Egyesült Arab Emírségek is érdekelt ebben a térségben, és talán a területnek 2 igen jelentős hatalma az Egyiptom, és nem messze ettől a területtől Etiópia, és van egyfajta geopolitikai rivalizálás a térségbeli államok között. A biztonsági kockázatok elsősorban azokból az államokból érkeznek, amelyek gyenge, vagy félig bukott, vagy törékeny államok. A 90-es évek elejétől ezt főként a szomáliai kalózkodást láttuk problémaként. Megjegyzem, ez ma is megvan, de ez ugye méreteit tekintve egy kicsit más, mint a húszéj lázadóknak a tevékenysége, mert általában egy egyszerű hajóval jönnek, és mondjuk alapvetően zsákmányolnak pénzt, vagy valamilyen összegeket követelnek. Nekik ugye föl kell mászni ahhoz a hajóra, a kis gyors csónakokról, vagy sikerül, vagy nem rakétával dolgoznak. Így van, ez egy egészen más helyzet, mint amit látunk az elmúlt hetekben, hónapokban a húszi lázadóknak a tevékenysége, akik drónokkal, helikopterekkel, ballisztikus rakétákkal és sok típusú fegyverrel támadnak kereskedelmi hajókra. Megjegyzem, nem először van probléma a Szuezi csatornában, hiszen például láthattuk pár évvel korábban, amikor beszorult egy
hajó, amikor a Vörös-tengeren átkelt, és a Szuezi csatornán akart keresztül hajózni, tehát ez is ugye némiképpen leállította akkor a forgalmat, erre emlékszünk egy pár évvel korábban. Másrészt pedig maga ez a jemeni polgárháború azért többször volt már 2014-15 óta, hogy tovagyűrűzött Jemen területén, és bizony a vörös-tengeri hajózásnak a biztonságát veszélyeztette. De nem olyan mértékben, amit most látunk. Mit jelent az ezen a területen, hogy bukott állam? Nem ura a területének? Hát tulajdonképpen a bukott államot klasszikusan Afrikára használjuk, mint fogalom, tehát ez Szomáliára állja meg a helyét. Jemen esetén én inkább azt mondanám, hogy gyenge állam, tehát hogy ahol van egy központi kormányzat, de nem tudja az egész ország területét lényegében ellenőrizni, sőt, hát Jemenben azt látjuk, hogy végül is a központi kormányzat az nagyrészt Szaúd-Arábiából működik, mert hát a miniszterelnök, vagy az éppen az országot kormányzó erők, azok a folyó polgárháború és a húszi támadások miatt bizony elhagyták az országot. És hát nyilván ez egy olyan tovagyűrűző veszélyt jelent, amely például a vörös-tengeri hajózást is érinti. Kik azok a huszik, és honnan van nekik drónjuk, meg helikopterik? Rendes, felfegyverzett, mintha reguláris hadsereg lennének, olyan alakzatban, olyan szervezettséggel és olyan hatékonysággal támadnak. Hát érdemes visszatekerni az időt itt az 1990-es esztendőre, amikor is ugye véget ér a hidegháború, és addig 2 Jemen volt, emlékszünk erre a hidegháborús időszakban, és ez a 2 Jemen újra egyesült. Na most ez nem volt túlzottan sikeres, ez az újraegyesítés, ugyanis az országban vannak bizonyos törésvonalak, amelyeket nem sikerült lényegében megoldani. Az egyik ilyen az az északi területek, ahonnét maga ez a mozgalom 94-ben megalakult, főként síta területek, tehát olyan területekről beszélünk, ahol szemben a lakosság nagy részével, ami szunita, itt síták vannak, de nem ugyanazok a síták, akik Iránban, akiket 12-eseknek nevezünk, hanem egy úgynevezett ötösök, tehát egy kicsit más, egy irányzata, azt lehet mondani a sítizmusnak. És ez a 94-ben a húti törzsből alakult mozgalom lényegében az ott élő lakosságnak a marginalizált, hátrányos helyzete miatt lépett fel, és egyébként nem csak síták, hanem később más népcsoportok, illetve szuniták is csatlakoztak hozzájuk. Az északi területeket sikerült fokozatosan elfoglalniuk. Azt kell látni, hogy 2011-ben az arab tavasznak lesz az a következménye, hogy Jemenben kirobban egy polgárháború, ezt 2014-re tenném a polgárháborúnak a kezdetét, amelyben a húszi felkelők az egyik meghatározó katonai csoporttá válnak ebben a jemeni polgárháborúban. Az általuk irányított vagy működtetett katonai csoport, ez az Ansar Allah, amelyet egyébként terrorista szervezetnek tartanak a világ több országában. Nyilván Allah segítői egyébként magyarul, akik nagy mértékben a libanoni Hezbollah nevű szervezetet veszik alapul példaként, ideológia vonatkozásában is, és hát 2014 óta az ország területének egy jelentős hányadát ellenőrzésük alatt tartják, köztük a főváros Szánát, komoly gazdasági háttérrel, adóbevételekkel, vámbevételekkel rendelkeznek, és azt mondanám, hogy kezdetben ez a csoport nem állt közvetlen kapcsolatban Iránnal. Gondolnánk, hogy síta, hogy alapvetően ez már kezdettől fogva így volt, de én azt gondolom, hogy a szaudi beavatkozás, ami 2015-ben következik be egy nemzetközi koalíció keretében, a huszikkal szemben, ez löki közelebb a huszikat alapvetően Iránhoz, és innentől figyelhetünk meg egy közelebbi ideológiai és fegyverekben megmutatkozó támogatást. Azt láthatjuk, hogy Irántól a legkülönfélébb fegyverek jutnak el erre a területre, beleértve ballisztikus rakétákat is, amelyeket egyébként valamilyen formában módosítanak, használnak, és hát kihasználják a katonai sikereiket.
Az a céljuk, hogy Jemenre kiterjeszték az autoritásukat? Vagy más céljuk van? Tulajdonképpen igen, tehát itt alapvetően Jemen belső viszonyainak az átrendezése a céljuk, ennek a kormánynak a megdöntése már 94 óta, amelyet korruptnak tartanak, és hát lényegében kormányzati tényezővé szeretnének Jemenben válni, és azt lehet mondani, hogy mivel a katonai erőviszonyok kedveztek az elmúlt években a husziknak kimondottan, így nem állnak messze attól, hogy kormányzati tényezővé válnak. És erre jött kapóra ez a gázai esemény október 7-én. Nem új keletű egyébként, hogy a huszi mozgalom palesztin kérdéssel szimpatizál és Izrael ellenes jelszavakat használ, de azt látjuk, hogy ebben a polgárháborúban van egyfajta pozitív fordulat, ha úgy tetszik, 2022 magasságában, amikor is a szaudiak belefáradnak ebbe a polgárháborúba és ebbe a beavatkozásba különféle okok miatt, és megállapodnak a huszikkal egy tűzszünetben, először 6 hónapra, amit végül hivatalosan nem sikerül meghosszabbítani, ugyanakkor ennek a rendelkezéseit mindkét fél a mai napig tiszteletben tartja, nevezetesen, hogy nem lövünk át a másiknak a határán. Ez egyfajta nyugvópontra hozza azt a konfliktust, amelyben tehát nemzetközi szereplők is beavatkoztak, viszont nyilván nem oldja meg a jemeni belső problémákat, hiszen Jemenen belül tovább folytatódnak a harcok, és a huszik úgy értelmezik, hogy ők megnyerték ezt a háborús helyzetet, hiszen a szaudiak feladták a küzdelmet, és próbálják ezt hát apró pénzre váltani. Ugye 2022 óta, sőt nemrégiben is zajlottak tárgyalások Szaúd-Arábia részéről, egyébként amerikai nyomásra, hogy zárják le ezt a háborút. Tehát itt Washingtonnak nagy szerepe van abban, hogy a szaudiakat meglehetősen negatív színben feltüntetve, jogosan alapvetően, hogy a humanitárius helyzet az hogyan alakult itt a háborús események során, és hát végül is a szaudiak többször hangoztatták, hogy na de ezek a huszik egy jelentős veszélyt jelentenek, nem csak Szaúd-Arábiára, hanem megjegyzem, hogy október 7 előtt például Bahreint éri támadás szeptemberben, 2022-ben az emírségek egyik városát támadják meg rakétákkal. Tehát nem új keletű az, amit látunk, van egy nyomás, hogy akkor ne a katonai eszközök, hanem a politikai folyamatok felé terelődjön ennek a konfliktusnak a rendezése, és hát ebbe az eseménysorozatba illeszkedik aztán az október 7-i utáni eszkaláció. Nem akarom fölöslegesen elbonyolítani a választ, de Szaúd-Arábia a saját biztonságának az érdekében avatkozott be a jemeni polgárháborúba, tehát a térség egyik virágzó államának a jogán? Igen, tehát, hogy itt Szaúd-Arábia területét is érte támadás az elmúlt időszakban. A huszik kifejezetten ellenségesek egyébként Szaúd-Arábia ideológiájával, a vahabizmussal, és hát, hogyha ránézünk egy térképre, akkor pont azt a területét ellenőrzik a huszik Jemennek, északon, amely Szaúd-Arábiával határos, nem beszélve ugye a Vörös-tengeri partvidékről, amelyet szintén a huszik ellenőriznek, és innen rendszeresen támadást intéztek szaudi célpontokkal szemben. Nyilván, hogyha kívülről ránézünk, akkor Szaúd-Arábiának az is problémája, hogy hát ugye Iránnak a jelenléte a térségben, hiszen maga a konfliktus mögött végső soron ott van a Vörös-tenger bejáratának, a Bab el-Mandebnek a kérdése, hogy ki ellenőrzi ezt a területet, és itt bizony Irán is megjelenik, Szaúd-Arábia is megjelenik, és sok más hatalom is megjelenik, hiszen említettük, hogy ez egy nagyon fontos kereskedelmi útvonal. De csak annak érdemes bemenni a Szuezi csatornán, aki aztán a Bab el-Mandeben ki tud menni, és fordítva. Tehát elég a két végét ellenőrizni ahhoz, hogy a teljes világkereskedelmet tudjam kontrollálni. Tulajdonképpen ez a jelentőség, és hát a támadások nagy része ez nem közvetlenül a Bab el-Mandebnél következik be október 7-e óta sem, ha a térképre nézzünk, hanem már egy picit beljebb, de lényegében a huszik át tudják váltani tehát a katonai erőviszonyok kifejezetten nekik kedveznek. Viszont, hogy mi az oka, hogy hirtelen
elindultak újra ezek a támadások október 7-e után. Hát azt lehet mondani, hogy előbb is már jöttek rakéták, például Izrael irányába, de október 7-e egy fordulópont, ugyanis a huszik úgy ítélték meg, hogy a jemeni belpolitikai helyzetben a támogatottságuk mintha csökkent volna. Tehát egyre többen ugye az általuk ellenőrzött területeken elkezdték hangoztatni, hogy na de nem oldják meg az embereknek a problémáit, és van egyfajta népszerűségvesztés. Na most az, hogy kiváltottak végül is egy amerikai katonai beavatkozást, másrésztről pedig a palesztin ügy mellett kiállnak, ezt úgy vélhették a stratégiai kalkulációjukban, hogy segít nekik a jemeni belpolitikai folyamatokban, főleg abban az időszakban, amikor zajlanak a szaudi huszi tárgyalások, hiszen ezek most is folynak, vagy az elmúlt hetekben is folytak. Támadás alatt állunk, szükségünk van a teljes nép lojalitására? Álljatok mellénk, hiszen minket támadnak nagy hatalmak? Tehát nagyjából így kell elképzelni ezt? Hát tulajdonképpen igen, hogyha van egy külső támadás, ugye nevezetesen itt az Egyesült Államok láthattuk, hogy az elmúlt napokban beavatkozott Jemen területén, ezt úgy lehet feltüntetni, hogy hát ez az a mozgalom, amely képes megvédeni az országot a külső ellenségtől, és az elmúlt években felépítették azt a retorikát, hogy itt az ellenséget az Egyesült Államok, Izrael, és hát közvetlenebbül Szaúd-Arábia képviseli, de ahogy említettem, Szaúd-Arábiával azért enyhültek a kapcsolatok, olyannyira, hogy például huszi vezetők a tavalyi mekkai zarándoklaton már részt vehettek Riádnak a meghívására. Az Izvesztje idéz egy huszi vezetőt, és ezt a magyar sajtó is idézik, és azt mondja, hogy orosz meg kínai hajók azért mehetnek. Ennek mi az értelme? Szövetségben vannak Oroszországgal meg Kínával? Nem, nincsenek egy súlycsoportban. Hát nincsenek egy súlycsoportban, ugye a retorika az volt a huszik részéről, hogy mi csak az Izrael bemenő, vagy izraeli zászló alatt hajózó hajókat támadjuk meg. Aztán láthattuk, hogy ez nem így volt, hiszen Kínából érkező hajók is támadást érte, tehát hogy alapvetően én azt gondolom, hogy ha egy picit így világhatalmi szempontból ránézünk, akkor nem csak az Egyesült Államoknak az érdeke, hanem Kínának és Oroszországnak is érdeke a szabad hajózásnak a fenntartása. Nem utolsó sorban például érdemes megemlíteni, hogy Kína jelenleg az egyik legnagyobb befektető ezekben az országokban. Külön kiemelném, hogy a Szuezi csatorna térségében Kína egy markáns befektetéssel van jelen. Ha itt a hajózás ellehetetlenül, akkor az tulajdonképpen az egyiptomi stabilitást, kínai érdekeket is érint. Már most azt lehet mondani, hiszen Egyiptom elveszít egy jelentős bevételi forrást ezekben a hetekben, és nem utolsó sorban az izraeli Eilati kikötőbe is 85%-kal kevesebb termék érkezett már november folyamán, mint a megelőző hetekben. Mit épít Kína a területen? Hát van ott kikötő elég, a csatorna az megvan, az üzemel, a vonatok mennek a partján. Infrastruktúrát fejleszt, tehát egyrészt a földközi tengeri kikötők infrastruktúráját fejleszti. Ez nagyon fontos. Ugye a Szuezi csatornának az elmúlt időszakban a Sziszi elnöksége alatt volt egy ilyen kiszélesítési projektje, ebben is részt vesznek alapvetően. Mert hogy egyszerűen most kínaiak, és ebben zajlik egy folyamat, amelyben tényleg Kína óriási szerepet játszik. És hát nem csak Egyiptomban, hanem lényegében Djibouti például egy ilyen forró pont, egy kicsi országot Afrika a szélén. Itt a kínaiak például támaszpontot kezdtek el építeni. Kevés támaszpontot találunk egyébként Kína részéről, így ami kifejezetten katonai célokat használ, vagy katonai célokra használható, de ez egyik ilyen Djiboutinál épül jelen pillanatban, ahol egyébként nem messze egy amerikai katonai támaszpont is található. Kínának ugye nagyon fontos, hogy ezeket a stratégiailag meghatározó vízi, tengeri kereskedelmi útvonalakat ellenőrizze. Ugye a Hormuzi szoros a közel-keleten, a Bab el-Mandeb, ugye itt a Boszporusz-Dardanellák, Gibraltári szoros, ezek a legfontosabb vízi utak, és hát természetesen itt Kína szempontjából kiemelkedő a Vörös-tenger és a Bab el-Mandeb, illetve a Malakkai szorosig vezető vízi út, és ennek mentén ugye infrastruktúrák épülnek
ennek a övezetés út kezdeményezésnek a keretében. Kína ilyenkor az ellenőrzésben való részvételre törekszik, hát ott hagyományosan más államok ellenőrzik ezeket a területeket, vagy valami ellenőrzési hegemóniára törekszik? Tehát mi a kínai elképzelés lényege? Hát azt látom, hogy bilaterális alapon megállapodik ezekkel az országokkal, és kulcsfontosságú a szabad hajózásnak a fenntartása, hiszen itt jönnek keresztül a kínai termékek. Viszont azt kell látni, hogy mondjuk egy ilyen katonai akciónak a megszervezése, amit az Egyesült Államok teremtett, egyrészt Kínának az elveivel is ütközik, hiszen általában elutasít minden típusú katonai beavatkozás, másrészt pedig azért a katonai képességek sem akkorák, hogy egy ilyet fent tudjon lényegében tartani. Hát azt gondolom, hogy konkrétan ebben a konfliktusban az, hogy itt leálljon a kereskedelmi forgalom, az végső soron Kínának sem lehet érdeke jelen pillanatban. Jelen akar lenni azért, hogy biztosítsa azt, hogy a kereskedelmi forgalma az működőképes maradjon végig. Tehát legyen ott egy kínai flotta, valami, amiről tudják, hogy ott van, és akkor szabad a hajózás? Szép lassan valamennyi állammal megállapodik a környéken, és lényegében Szaúd-Arábiával és Egyiptommal, Dzsibutival itt meghatározó gazdasági érdekeket szerveznek, és hát főként itt a kikötő infrastruktúra építés mentén határozhatók meg a kínai érdekek, hiszen lehetővé válik az, hogy Kína valóban ellenőrizze ezeket a kikötőket. Gyakran egyébként olyan kikötőkről beszélünk, amelyeket amerikai hadihajók is nem egy esetben látogatnak, például Omán partjainál, hogyha nézzük, Dukum kikötő az egyik ilyen forró pont. Tehát ezek geopolitikailag meghatározóak ezen a kereskedelmi útvonalon. Az, hogy mindenhol jelen legyen Kína katonailag, az nem célja, és nem is tudja alapvetően megtenni, tehát hogy nem szabad Kínának a lehetőségeit sem túlértékelni. Kihez kell most fohászkodni, ha azt akarjuk, hogy a befizetett vitaránkat azt időben megkapjuk a Suzuki-tól? Azért kérdezem, mert az amerikai elnök azt mondta, hogy azt ne higgye senki, hogy a 22 most le fognak állni, hogy időnként a rakéta kilövőikre az amerikai meg a brit haderő mér egy csapást. Nem fognak leállni. Ezt én is így gondolom alapvetően. Tehát az, hogy ez a katonai beavatkozás, ez nyilván okoz károkat a husziknak, de önmagában azt a stratégiai kalkulációt, hogy nekünk érdekünkben áll az ellenállás az Egyesült Államokkal és Izraellel szemben, nem fogja megváltoztatni. Viszont a kulcs mégis abban van, hogy Jemennek a belső törésvonalait kellene elővenni és azt valamilyen formában kezelni. Megjegyzem, itt nem egyedül a húszi probléma van, nem beszéltünk például a déli felkelőkről, akik ugye Áden, a másik fontos kikötő környékén ellenőriznek fontos pontokat. Tehát alapvetően én azt gondolom, Szaúd-Arábia és Irán között kialakult az elmúlt évben egy kommunikációs csatorna, amit ugye éppen Kína segítségével történik meg 2023 márciusában. Nekem az a meglátásom, hogy valahogy ennek mentén lehetne a jemeni belső problémákat egy politikai síkra terelni, és végső soron hát rákényszeríteni a huszikat arra, hogy ne a katonai megoldásban lássák a politikai problémáknak a kezelését. Tehát Szaúd-Arábia és Irán kezében van valahol a kulcs ennek a kérdés kezelésének. Lehetne egy huszi vezetésű Jement előállítani? Van a huszik szervezési képessége, bevételeik kezelése olyan fokon, hogy tudnának működtetni egy államot? Jelenleg egyébként a gazdaság mintegy 70%-át ellenőrzik. Ugye megnyílt tavaly egyébként a Hodeidai kikötő, amit most az Egyesült Államok támadott. Ezen keresztül egyébként áramlanak be fegyverek. Tehát nekem az a mondásom, hogy igen, ugyanakkor ezt Jemen másik fele biztos, hogy nem fogadná el. Tehát ez fenntartaná a polgárháborús helyzetet, hiszen ők, a huszik elsősorban ugye északon vannak, viszont vannak a déli felkelők, akik a 60-as években létező Dél-Jemennek a függetlenségét szeretnék helyreállítani. Tehát az a kérdés, hogy sikerül-e egy párbeszéd keretében valamilyen
egységkormányban megállapodni, viszont ez azt jelenti, hogy a hútiknak fel kell adni a saját hadseregüket, és végső soron hát azért ki kell vonulni a fővárosból, amit jelenleg évek óta ők tartanak ellenőrzés alatt. És az a kérdés, hogy mit lehet cserébe ajánlani számukra, valószínűleg azt, hogy a Hezbollah mintájára egy kormányzati tényezők legyenek, mint ahogy egyébként a libanoni esetben is láttuk. Tehát ez azért nem egyszerű, és nem fog bekövetkezni egyik napra a másikra, hiszen ne felejtsük el, 2014 óta itt egy véres polgárháború zajlik, amelynek megjegyzem, így a jelenleg közel-keleti polgárháborúk közül a humanitárius helyzet talán itt volt a legrosszabb az összes közül. Pakisztánban a hírek szerint éppen most egy rendkívüli biztonsági értekezlet van, a miniszterelnök tartja a katonai és hírszerzési vezetőkkel, mert volt egy lövésváltás Iránnal, egymás területére lőttek át. Háború készül, vagy nem háború készül ott? Én azt remélem, hogy ezzel a lövésváltással ez az eszkalációs hullám véget fog érni. Hát elég bonyolult ugye a háttér, itt a két ország között van egy 1000 kilométeres határ, amelyet mesterségesen húztak meg annó a nagyhatalmak, főként a 19. század végén, 20. század legelején. És itt ugye van egy olyan nép, a Beludzsi nép, akik állam nélkül vannak, és 3 ország között osztották szét a lakosságot. Afganisztán déli részén, Iránban egy Szisztán-Beludzsisztán nevű tartomány, és Pakisztánban is van egy Beludzsisztán tartomány. Hát több mint 10 millióan vannak a beludzsiak, az iszlámnak a szunita ágát követik, és kezdettől fogva a függetlenségükért harcolnak, tehát vannak fegyveres csoportok, amelyek hát szeretnének a függetlenségért harcolni. Na most ez mindhárom országban, ez a Beludzsi terület gazdaságilag a legelmaradottabb területnek számít. Pakisztánban, csak hogy érzékeltessem a méretet, Pakisztán területének a 44%-át teszi ki Beludzsisztán. Tehát egy óriási sivatagos területről beszélünk, ami egyébként ásványkincsekben gazdag. És itt amit látunk az, hogy Iránban ugye 2022. szeptemberében elkezdődtek tüntetések, emlékszünk rá, Mahsa Amini, a kurd hölgy, ugye Teheránba látogat, és ott rendőri intézkedések következtében életét veszt, és elindulnak tüntetések. Na most ezek a tüntetések különösen élesek voltak itt délen, a pakisztáni határ mentén, ahol főleg szuniták laknak, van egy vallási vezetőjük is, aki egyébként korábbiakban támogatta az iráni rezsimet. Itt a hatóságok Irán részéről nagyon durván léptek fel. Például 22. szeptember 30-án az utcán több mint 80 embert megöltek, és azt lehet mondani, hogy ezzel felkorbácsolták az indulatokat. Irán nagy részén nem látunk ma tüntetéseket, viszont itt a Beludzsisztán tartományban rendre újabb és újabb tüntetés hullámok vannak, illetve fegyveres támadások érnek iráni katonai vagy rendőri egységeket. Legutoljára 23. december 15-én az egyik Beludzsi csoport, amely Pakisztánból fejti ki tevékenységét, ez az igazság mozgalma, ez 11 iráni rendőrrel végzett. Erre furcsa módon Irán nem reagált rögtön, és ez nem egy meglepetés sajnos, ha visszamegyünk időben, rendszeresen látunk hasonló támadásokat. Irán valamiért úgy látta, hogy most érkezett el az idő, hogy beavatkozzon, és alapvetően ennek a általa terroristának tartott csoportot megregulázza, amely csoportot egyébként mondjuk egy 1,5-2 évtizeddel korábban az Egyesült Államok is támogatott Iránnal szemben, hogy bonyolítsuk a folyamatokat. Tehát azért csapott át pakisztáni területre, tehát nem Pakisztánt támadta, hanem azt a csoportot, amely megölte a rendőreit. Tulajdonképpen ez a hivatalos iráni magyarázat is, hogy Pakisztánt annyiban vádolják, hogy nem tesz meg mindent az ország azért, hogy felszámolja ezt az illegális csoportot. Megjegyzem, Pakisztán maga is küzd ezekkel a csoportokkal, hiszen számos esetben ez a Beludzsi mozgalom, ez pakisztáni hatóságokkal szembeni fegyveres ellenállást is kiváltott. Nyilván Pakisztán meg élesen reagált arra, hogy Irán megsérti a nemzeti szuverenitását,
Pakisztánban választások lesznek az elkövetkezendő hetekben, konkrétan február 8-ára lett kiírva, és egy elég komoly belpolitikai válság van az elmúlt 2 esztendőben. Hát alapvetően ennek a szuverenitásnak a megsértésére valahogy reagálni kellett, és hivatalosan nem Iránt támadta Pakisztán a válaszcsapásban, hanem olyan fegyveres csoportokat, ez a hivatalos pakisztáni nyilatkozat, amelyek Pakisztán biztonságát fenyegetik. Tehát a válaszban az volt, hogy az üzenet az, hogy tulajdonképpen Iránban is működnek olyan csoportok, amelyek viszont a pakisztáni biztonságot fenyegetik. Én azt gondolom, a 2 országnak viszont nem érdeke az, hogy tovább eszkalálódjon ez a helyzet. Ha nem lenne közel a pakisztáni választás, akkor nem is valószínű, hogy visszalőttek volna? Vagy ez olyan súlyú, és ez ilyen ritkán történik, hogy automatikusan ezt kell csinálni? Én azt gondolom, hogy ez olyan súlyú, hogy meg ugye az időzítése, tehát december 15-e azért az ugye nem most volt, másrészt meg hát ugye Irán azért nem csak Pakisztánban, hanem előző napon Szíriában, Irakban hasonló tevékenységeket követett el, és mondjuk 1 nappal előtte éppen az iraki kormány ugye azt is jelezte, hogy az ENSZ biztonsági tanácsához fog fordulni. Hát egy atomhatalom, egy jóval nagyobb regionális szereplő Pakisztán ezt nem hagyhatja figyelmen kívül, és nyilván valamilyen választ kellett erre adni. Ugye azért összetett ennek az egész térségnek a geopolitikája, mert Beludzsisztánban található iráni oldalon egy kikötő, Chabahar, amelyet az elmúlt években India kezdett el fejleszteni. Jelentős pénzeket allokáltak erre, és Indiának az a célja, hogy kiépítsen egy kereskedelmi és katonai és bármilyen útvonalat Afganisztán irányába többek között, ugyanis India úgy tud eljutni Afganisztánba, hogy Pakisztán területén keresztül. Viszont ennek a kikötőnek a megépítése, illetve ez létezik ez a kikötő fejlesztése, az lehetővé teszi azt, hogy India az iráni kikötőn keresztül jusson el szárazföldi úton utána Pakisztán területének az érintése nélkül Afganisztán területére. Mert hogy India és Pakisztán viszonya az történelmileg rossz. Az történelmileg rossz, nem mellesleg Indiában is választások készülnek az elkövetkezendő hetekben, és azt gondolom, hogy ez a tágabb geopolitikai kontextus azért segít megérteni azt, hogy itt azért vannak kockázatok és geopolitikai rivalizálás ebben a térségben. Egyik államnak sem érdeke a 3-ból, hogy Beludzsisztán önálló legyen? Hát természetesen nem, hiszen ez a saját területi integritásának a végét hozná. Hát Pakisztán ugye már a létrejöttétől kezdve egy ilyen sokszínű állam, ahol különféle népcsoportok élnek, és hát nehéz volt ezeket a területeket egyébként Pakisztánhoz csatolni, ugye 47-ben vált függetlenné, de Beludzsisztán például csak 48-ban csatlakozott, és ott működik egy nagyon erős pakisztáni oldalon, egy erős beludzsi törzsi mozgalom, amely rendre fel kell a hatóságokkal szemben. Nem utolsó sorban a pakisztáni oldalon, itt nagyon jelentős kínai fejlesztések zajlanak. Itt van ugye egy kínaiak által épített mélytengeri kikötő, a Gwadari kikötő, amely stratégiai azon a vízi útvonalon, amely egyébként a Bab el-Mandebtől a Malakkai szorosig tart, és hát Kína kereskedelmi forgalma szempontjából ugye kulcsfontosságúnak tekinthető. Hány konfliktus van ebben a pillanatban a Közel-Keleten, és ez a feltehetően nagy szám a végén egyszerűsíthető-e néhány érdekre, vagy nem? Hát én azzal próbálnám meg, hogyha egy kicsit október 7-e elé visszatekernénk az időt, akkor azt lehet mondani, hogy 2020 és 2023 között van egy erőteljes normalizációs folyamat, amelynek keretében ugye Irán, Szaúd-Arábia együttműködik, arab országok az Ábrahám megállapodásokban megállapodnak Izraellel. Tehát úgy tűnik, hogy az államok közötti konfliktusok intenzitása hirtelen csökkent. De van néhány úgynevezett gyenge állam, ahol hát nyugvó pontra jutottak a konfliktusok, de igazából ezekben a gyenge államokban látjuk azt, hogy ezek az államok nem állami szereplőket támogatnak. Ezek Irak, Szíria, lényegében Jemen,
bizonyos értelemben Libanon, és Észak-Afrikában Líbia. Nagyjából ezek a legforróbb gócok, amelyek mögött az egyes regionális hatalmak érdekei ütköznek. Ezek mindenekelőtt Szaúd-Arábia, az Emírségek, általában Törökország, Izrael, Irán, ugye ezek a legfontosabb szereplők a térségben, és hát nem utolsó sorban a globális szereplők által is befolyásolt régióról van szó. Ha megnézzük, október 7-e hozza el azt, hogy ha bár államok között háború nem robban ki, de éppen ezek az úgynevezett proxy konfliktusok gyenge háborúknak, vagy gyenge államoknak újra egyfajta virágkorát éljük, tehát hol látjuk az intenzitását a konfliktusoknak? Irakban, Szíriában, Jemenben, most talán a líbiai konfliktus nem mondanám, hogy másodrangú, de talán most kevésbé köthető egyelőre még a gázai események utáni időszakhoz. Több és erősebb érdek van a konszolidáció irányába, vagy több és erősebb érdek van ezen a területen, a gyenge államokban például a további eszkaláció irányába, mert hát ha abból ki lehet hozni valamit. Én azt gondolom, hogy ez a térség mindig is arról volt jellemző, hogy mind az államok, mind a nem állami szereplők egy ilyen konfliktust, ami gázai események is mutatják, azt a saját pozíciójuknak a javítására használják fel. Tehát Irán tulajdonképpen nem tesz mást ezekben az országokban, vagy akár Szaúd-Arábia és az Emírségek Jemenben, mint a saját pozíciójukat próbálják megjavítani a Közel-Keleten, ami eleve nem rossz, de ugye van egy versengés, amely arról szól, hogy hát melyik a vezető hatalom a térségben. És még ez a versengés fennáll, és ez kvázi független a gázai konfliktustól, addig nehezen fog nyugvópontra kerülni ezek a gyenge államokban megfigyelhető konfliktusok. Lehet, hogy lesz egy ideiglenes fegyvernyugvás, mint egyébként október 7 előtt viszonylag keveset hallottunk most Irakról, de Jemenről se hallottunk túl sokat, vagy Szíriáról sem, de rendre, amikor van valamilyen esemény, akkor ezek az állami szereplők úgy artikulálják az érdekeiket, hogy hát Iránnak nyilván nem érdeke az, hogy közvetlen konfrontációba kerüljön Izraellel, viszont az érdeke, hogy a saját általa szervezett milíciákon keresztül nyomást gyakoroljon Amerikára, Izraelre, mint ahogy egyébként láthattuk. És azt is érdemes elmondani, hogy nem sebezhetetlenek ezek az országok. Tehát ha Irán percepcióját nézzük, akkor Iránban azért az elmúlt hetekben több olyan merénylet sorozat volt, amelyre egyfajta válasz az elmúlt heteknek vagy napoknak az akciója. A legsúlyosabb január 3-án annak a megemlékezése Kermánban, amikor ugye 4 évvel ezelőtt az Egyesült Államok a bagdadi reptértől nem messze megölte az egyik vezető iráni katonát, ugye Qassim Szulejmánit, és ennek volt a 4. évfordulója a megemlékezésnek, és ott egy merénylet keretében több mint 90 ember vesztette életét. Nyilvánvalóan Irán ezt úgy látja, hát hivatalosan az iszlám állam magára vállalta. Ez nagy kihívás mai napig egyébként az iszlám állam, de nyilván úgy látja Irán, hogy erre valamilyen választ kell adni, és nem csak Izraelnek kell megmutatni néha, hogy elrettentő képességgel rendelkezik, hanem Iránnak is meg kell mutatni, és valószínűsíthetően ennek a következménye az, hogy Irakban, Szíriában és Pakisztánban került sor ezekre az akciókra. De ha az iszlám állam, mint terrorszervezet valamit magára vállal, akkor azt nem lehet fixre venni? Lehet, hogy azért vállalja magára, mert nagyobbnak kívánja mutatni magát? Ugye ez nagyon fontos iráni retorikában, hogy az iszlám, tehát hogyha iráni hivatalos véleményeket hallgatunk, hogy úgy vélik, hogy az iszlám állam mögött az Egyesült Államok és Izrael tevékenysége áll, hogy Irán destabilizálják. Természetesen ez nem így van, de alapvetően ez az iráni retorika vagy iráni percepció része. Kétségtelen tény, hogy az iszlám állam meggyengült, ma nem ellenőriz a Közel-Keleten területeket,
Viszont nem szűnt meg sem az ideológia, sem ennek a mozgalomnak a tevékenysége. Tehát vannak nyilván olyan fegyveres csoportok, amelyeknek érdekében állhat Iránnak a destabilizálása. És Irán ugye egyből úgy látja, ez részben a belső problémákra is visszavezethető, nevezetesen a rezsimnek a csökkenő legitimitására, hogy egyből ugye egy külső ellenséget keresnek a háttérben, amit a legtöbbször az Egyesült Államokban és Izraelben találnak meg. Miből kell azt kiszámítani, hogy a térségnek melyik a vezető állama? Katonai erőből? Támadó képességből? Szövetségi rendszerből? Gazdasági erőből? A békés létből? Miből? Igen, ez egy nagyon érdekes kérdés, hogy tehát mindegyik, azt gondolom, tehát hadsereg, tehát ezek az úgynevezett materiális tényezők nagyon fontosak, de emellett a befolyásolási képesség. Ma már ezek a regionális szereplők nem csak a Közel-Keleten fejtik ki a tevékenységüket. Közép-Ázsiában, Afganisztánban, Pakisztánban és Afrikában említettük éppen a Vörös-tengernek az afrikai oldalát, Etiópiában jelen van például Irán. Tehát jelen pillanatban azért úgy tűnik, hogy nincs olyan állam, amelyik kiemelkedne a többi közül, habár mintha a gázai konfliktus valamelyes Szaúd-Arábia pozícióit erősítette volna, annyiban, hogy Szaúd-Arábia azért az elmúlt hetekben több olyan nemzetközi konferenciát tudott tető alá hozni, ahova az irániak is oda mentek, és kvázi elfogadták valamelyes Riádnak egyfajta vezető szerepét ebben a kérdésben, de aztán nem értettek egyet ezen a konferencián. Tehát jelenleg nincs konszenzus például a gázai kérdésben sem az arab államok, sem a tágabb közel-keleti államok között, és én azt gondolom, hogy ez fenn is fog maradni az elkövetkezendő években. Az izraeli miniszterelnök azt mondja, hogy olyan nem lesz, hogy független palesztin állam. Be fogunk menni mindenhová, mert ahonnan eddig kijöttünk, terrort kaptunk a nyakunkba. Ha nem lesz független palesztin állam, akkor mi lesz? Hát én azt gondolom, hogy a jelenlegi konfliktusnak egyfajta elhúzódása. Azt lehet mondani, hogy hát a gázai övezetet Izrael lényegében kontrollálja. Jelenleg a katonai hadműveletek, azok most már elsősorban arról szólnak, hogy azt a 14 kilométeres földsávot, amely Egyiptomot elválasztja a gázai övezettől, ez úgynevezett Philadelphia folyósó, ezt is Izrael ellenőrzése alá helyezze. Ez egyébként Egyiptom, Jordánia és a palesztin hatóságnak is az ellenkezését váltja ki. Izrael részéről egyelőre a politikai megoldás nem igazán körvonalazódik a gázai kérdésbe. Tehát az látszik, hogy a humanitárius helyzetnek valamelyest a javítása az cél, nyilván az izraeli túszok kiszabadítása, azonban azt gondolom, hogy nyilván az elkövetkezendő hetekben valamikor véget fog érni ez a konfliktusnak a fegyveres része, és akkor hát alapvetően az egyik fő kérdés nyilván az a humanitárius helyzetnek a kezelése, az újjáépítés, hiszen itt az ingatlanok nagy része az lényegében megsemmisült a hadműveletek keretében, és hát a politikai ellenőrzés a területen. És ez utóbbira vannak különféle elméleti ötletek, akár a környező országok részéről, vagy akár a szakértők részéről, de jelenleg olyat nem hallottunk, amelyet Izrael állam kinyilvánított volna ennek kapcsán. Arról van valami képünk, hogy milyen lehet most az élet Gázában. A hírek arról szólnak, hogy nincs áram, nincs víz. Hát egy humuszt nem lehet megfőzni. Hát elképesztő a helyzet, azt tudom mondani, tehát hogy nyilván a humanitárius helyzet az katasztrofális. Most itt az elmúlt időszakban ugye Katarral folytak egyeztetések, és ennek keretében egy jelentősebb gyógyszerszállítmány érkezik cserébe. Ugye a Hamasznak át kell adni gyógyszereket az izraeli túszok számára. Én azt gondolom, hogy ez önmagában nem kezeli ezt a humanitárius helyzetet. Az emberek ugye nem tudnak hova menni. Lényegében egy kicsit ez olyan, mint egy társasjáték, csak a valóságban sajnos, ahol az emberek nagy része elhagyta a lakhelyét, és nem lesz hova visszatérni. Valakinek ezeket a lakhelyeket újra kell építeni, hiszen ez az elsődleges fontosságú. És azért ugye esősebb időszak is van, nincs olyan meleg, tehát fertőző betegségek terjednek, nincs elegendő ivóvíz,
és azt lehet mondani, hogy az alapvető szolgáltatások nem működnek. Hány emberrel kellene valamit kezdeni most ezen a területen? 2,5 millióra becsülték a számukat, akiket, ha jól értem a híreket, senki nem akar befogadni. Hát ugye itt nyilván Izraelnek az lenne a célja, hogy valamelyest a környező országok, történelmileg ugye Egyiptom kezelje. Nyilvánvalóan az egyiptomi vezetés kifejezetten nem szeretné legitimálni azt, hogy Izrael kvázi elüldözi erről a területről a palesztinokat. Itt laknak olyan emberek, akik 2-3-szoros menekültek már, hiszen nem a gázövezet területén születtek, hanem az előző konfliktusok valamelyikében kellett akár többször is ott hagyni a lakóhelyüket, és hát felmerült akár afrikai országokba való áttelepítés is. Ezt azt gondolom nem csak a környező országok, hanem a nemzetközi közösség sem nézi jó szemmel, viszont az is látható, hogy itt a globális szereplőknek a befolyása ennek a konfliktusnak a megoldására nem mindenható. A legfontosabb nyilván az Egyesült Államok, valahol, hogy a Vörös-tengeren kirobbant most ez a konfliktus, ezért valamelyest az Egyesült Államok politikájának a kudarcának is tekinthető a gázai kérdés vonatkozásában, hiszen bizonyos értelemben azért összefüggenek az események. Az izraeli miniszterelnök világosan fogalmazott, azt mondta, hogy barátainknak az Egyesült Államokra gondolt, és meg kell mondanunk, ha nem értünk egyet vele. Nincs amerikai nyomás képesség Izraelre? Én azt gondolom, hogy van, de az látható, hogy ennek vannak korlátai, és hát most épp a napokban már egy olyan cikk is megjelent a Foreign Affairs-ben, épp nemrég olvastam, hogy akár Izrael elveszítheti Amerikát, mint fontos szövetségest. Nyilván most elnökválasztások jönnek az Egyesült Államokban is, tehát belpolitikai kérdések előtérbe kerülnek. Én azt gondolom, hogy az Egyesült Államok, ez a válság is jól mutatja, az egyik külső szereplő, de nem az egyetlen. Tehát ez más, mint a 90-es évek. Nyilván Kína előjön mindenféle tervvel a válság megoldása kapcsán, az viszont nyilván nem fog tetszeni Izraelnek, hiszen Kína álláspontja az markánsan a kétállamos megoldáshoz kötődik. Izraelnek egy ilyen terrortámadás után tetszett elméletileg belpolitikai bármilyen más megoldás, mint a Hamas teljes elpusztítása, az összes túsz kiszabadítása és minden izraeli négyzetcentiméter uralása? Én azt gondolom, hogy a Hamas megsemmisítése, ebben azt gondolom van egyfajta konszenzus, összezárta az izraeli társadalom, viszont abban, hogy ezeket a területeket hosszú távon izraeli megszállás alatt kell tartani, különösen gázövezetet, ebben nem. És én azt gondolom, Izraelnek nem érdeke az, hogy ez hosszú távon megszállás alatt tartsa, hiszen hogyha visszamegyünk időbe, ugye 2005-ben vonult ki innen Izrael állam a gázövezetből, hát azért fenntartani egy megszállást, az nagyon sokba kerül, akár izraeli oldalon nagyon magas áldozattal jár, és újra fogja termelni a radikalizmust a másik oldalon. Tehát valamilyenféle politikai megoldást kellene találni, ami lehet egy egyállamos vagy egy kétállamos megoldás, tehát jelenleg a nemzetközi közösség a kétállamos megoldást fogadja el. Hol képzelik a kétállamos megoldást Izraelben, mint területet? Gáza meg Cisjordánia? Vajon folyosókkal? Hát hogy? Én azt gondolom, hogy Izraelben ennek a belső társadalmi változások következtében a támogatottsága az nagyon lecsökkent ennek a kétállamos megoldásnak. Tehát nem csak a terület a kérdéses, hanem hogy milyen attribútumokkal, milyen jellemzőkkel bír az a palesztin állam. Ugye ne felejtsük el, hogy a Netanyahu kormány még 2019-ben a nyugati part jelentős területeinek a teljes annexiójáról terjesztett elő egy tervet, és az csak azért sikerült félrerakni amerikai nyomása, mert küszöbön állt az Ábrahám egyezménynek az aláírása 2020. szeptemberében. Azt a tervet akkor az izraeli társadalom jelentős hányada támogatta szemben az eredetileg elgondolt kétállamos megoldástól. Tehát véleményem szerint az izraeli belpolitikában jelenleg Netanyahunak ezek a mondatai azért annyiban népszerűek, hogy a lakosság nagy része nem támogatja azt az oszlói folyamatot, ami végső soron Izraelnek se hozta meg a békét és biztonságot, a másik oldalon meg nem született meg a palesztin állam. Köszönöm a tájékoztatást. Az elmúlt egy órában Csicsman László közel-kelet szakértő, a Budapesti Corvinus Egyetem egyetemi tanára volt az Inforádió arénájának vendége.
A műsor elkészítésében Módos Márton főszerkesztő vett részt, a beszélgetést a rádióban most felvételről hallották. Ha érdekesnek találták, kérem iratkozzanak fel az Inforádió YouTube csatornájára, akkor a következő beszélgetést automatikusan látják, majd nem kell utána kutatni. Köszönöm a figyelmet, Exterde Tibor vagyok. A műsor támogatója a Hold. Nem csak vagyont, kockázatot is kezelünk 1994 óta.